Ott a kereszteződés középpontjában egy rendőr próbálja reményt vesztve irányítani a forgalmat. A közlekedési tábláknak sok jelentőségük nincs. Itt minden egészen másképp van, mint ahogy Európában megszokhattuk. Ahogy látják, mindenki arra indul, amerre éppen lát. A decemberi barátságtalanabb téli időben dél körül úgy 27 fok van, a sziget északi részén is, készülnek a karácsonyra. Bár havat itt még soha nem látott senki, és a karácsonyfa állítás sem divat, a Mikulás mégis olyan, mint nálunk. Azzal a kis különbséggel, hogy mi most tudhattuk meg igazán, milyen is az a nyári Mikulás. Mert hogy nekünk ez a december egy nyárral ért fel. Ha nem is a Mikulás, de a Nemzetközi Súlyemelő Szövetség igen szép ajándékkal kedveskedett Tainan városának, mely a sziget déli részén fekszik. Nem véletlen ez a rengeteg üdvözlő tábla itt közvetlenül a stadion előterében, hiszen itt Tajvanon eddig még soha nem rendeztek ilyen rangos világversenyt, mint a súlyemelők világkupa gáláját. A gála előtt a juniorok versenye zajlott, magyar résztvevővel. Németh László a világbajnokságon nagyon szépen bemutatkozott fiatal reménység indulhatott ebben a társaságban. A szakítást meg is nyerte, de később a gyengébb lökésével csak ezüstérmes lett, hát a csak persze idézőjelben. Az elektronika hazájában, Tajvanon érdekes módon így rakták ki a versenyzők nevét egy-egy fogás előtt. Szanyi Andor is indult, itt az edzések során kiújult a vársérülése, és ez meg is látszott a teljesítményén. Nem tudta végigvezetni a válla miatt a súlyt, a 145 kg-on sajnos kiesett a versenyből. Az 52 kg-ban itt van ez a dinamit ember, a bolgár Ivan Ivanov, 115 kg-ot szakított. 3 jó fogása volt, és a világkupa elsősorban rá kacsintgatott. Neki volt a legnagyobb esélye, hogy megnyerje. 147,5 kg-ot lökött, így 5 jó fogással zárta a versenyt és az évet. 262,5 kg az összeredménye, csak 10 kg-mal alacsonyabb, mint a világcsúcs. Ez óriási dolog így decemberben az év végén. Idén egyetlen világkupa versenynek sem ő volt az abszolút győztese, de az éves összesítésben mégiscsak ő a legjobb az óriások előtt. Még jó, hogy megkapja azt a kupát, így ezzel magaslik ki közöttük. Ezt az érzést már átéltem egyszer Amerikában, a jó akarat játékok után, amikor hasonló helyzet alakult ki. Akkor is, most is, amikor a két óriás közé léptem, legalább olyan nagynak éreztem magamat, mint amilyenek ők. Talán némi magyarázatra szorul, hogy ez a kisember hogy lehetett óriás, sőt náluk is nagyobb. Itt nincsenek súlycsoportok, hanem a világcsúcshoz viszonyítják az eredményeket. Egyes újságíró kollégáktól úgy értesültünk róla, hogy a válogatotton belül bizonyos versenyzők nem férkőztek az ön kegyeibe, nem különösebben szívleli őket, és ezért lehet, hogy eltávolítja őket a csapatból? Ez egyáltalán nem igaz. Vannak olyan versenyzők, akik helytelenül viselkednek, megbontják azt a bizonyos rendet. Ami viszont Zaharevicset illeti, nála egyáltalán nem erről van szó. Beteg a mája, kórházban volt, megbüntették. De mindnyájan nagyon reménykedünk abban, hogy az olimpiai játékokon Barcelonában jól szerepel majd. Én különösképpen bízom benne. Terveid szerint a barcelonai olimpiai csapatban benne lesz Zaharevics, Krapati, Kurlovics, és hát nyerhetnek-e ott? A sportolókkal együtt én is nagy reményeket fűzök az olimpiához. Két dolog viszont tény. A fiatalok egyre jönnek előre, és még másfél év van hátra a versenyig. Szóval ez még hosszú idő, és ki tudja, mi lesz még addig. Ha azonban ők rendesen edzenek és dolgoznak, az olimpiai aranyérem az övé. Mint edzőnek, kivel van a legtöbb gondja a csapatában? Nincs senkivel különösebb gondom, mindenkivel foglalkozom, és mindenkihez ugyanúgy viszonyulok. Nagyon sokan úgy tartják a jelenlegi helyzetben a súlyemelő sportban, hogy egy teljesen új világcsúcs listára lenne szükség. Ön támogatna egy ilyen elképzelést? Én úgy gondolom, hogy semmi újításra nincs szükség.
Egyszerűen csak többet kell dolgozni, többet kell edzeni, dopingszerek nélkül, ésszel, okosan és idővel jönni fognak a rekordok. Kiben látja a legméltóbb utódját? Olyan fanatikussal, mint amilyen én voltam, azóta sem találkoztam. Talán Taranyenko és Rubin, akiket hozzám lehetne hasonlítani. Ők azok, akik mindent a sportnak áldoznak, nem sajnálva szabadidőt, családot, egészséget. Annak idején miért csak fél kilókkal javította meg a világ csúcsait? Sohasem akartam mindenáron világcsúcsokra törni, még akkor sem, ha már készen is álltam rá. Mindig tudtam, hogy mennyivel többre vagyok képes a lökésben, de mégsem emeltem a súlyt a maximumra, pedig a 270-et is bírtam. De ismerem az emberek lelki világát. Ha a 265-ről 270-re emelem a súlyt, és netán nem bírom tovább, a szurkolók azt mondják, Alexejevnek vége. Alexejev már nem a régi. Érti, ugye? Az idő halad. A versenyzők mindig erősebbek lesznek. Ismerem az elvárásokat. Állandóan edzeni, csúcsot tartani vagy dönteni kell. De ésszel kell élni, és nem szabad meggondolatlanul mohónak lenni. Egy nagyon hosszú versenyzői pályafutás áll, és sikeres pályafutás áll ön mögött. Mégis van ennek olyan pontja, amit szívesen kitörölne az életéből, vagy ha lehetne másképp csinálna? Igen, szeretném a 78-80 közötti éveket elfelejteni. Ez volt életem legnehezebb időszaka. Nálunk a Szovjetunióban akkor még olyan törvények uralkodtak, hogy nem dönthettünk saját sorsunkról, még lakhelyünkről sem. Én mintha börtönbe lettem volna zárva. Kiazányban éltem, és ki sem mozdulhattam onnan. Állandóan azért küzdöttem, hogy elhagyhassam Kiazányt. 2 éven keresztül nem szerepeltem versenyen, csak kizárólag azért harcoltam, hogy elkerülhessek onnan. De nekem, mint 2-szeres olimpiai bajnoknak sem engedték. A 80-as olimpiára ugyan bevettek a csapatba, de ott semmi sem sikerült. Tragédia volt ez a javáról. Manapság emele még súlyt? Mi az a legnagyobb súly, amit mostanában fölemel? Legyen ez titok, de készülök.